Annak idején, amikor terveztük, keď sme plánovali, keď sme robili plány, elhunyt a Szent Atya, áno, pán pápež teda zomrel. Ferenc pápa. Áno, pán pápež II, František II. Ő maga is, és hála Istennek, egyházi vezetőink is közösséget szeretik és támogatják. Áno, tak ako aj on, aj my, teda máme radi spoločnosť, spoločenstva, a ktoré aj podporujeme. És mi is fontosnak tartottuk helynök atyával, hogy közösségi teret Áno, segítsünk. aj my sme teda považovali za veľmi dôležité aj s pánom vikárom toto vytvoriť. Összefogással valósult még. Áno, toto všetko sa vytvorilo spoluprácou. Két dolgot is szimbolizál, összefog. Dolgot szimbolizál, Dve összefog. veci teda symbolizuje, áno, a spája. Az egyik a kereszténységünk, Áno, jedna naše kresťanstvo, másik pedig a magyar és szlovák nemzetek közötti kapcsolat. áno, a to druhé je teda spojenectvo medzi maďarským a slovenským národom. Ezt megtapasztaltuk most a Szentmisén is. Áno, čo sme teraz mohli teda aj zažiť aj na svätej omši. Kérek mindenkit. A preto prosím každého. Ja, azok a kapcsolatok, amelyek javulnak, erősödnek. Áno, preto tie spojenectvá, tie styky, ktoré sa vytvárajú a ktoré sa zosilňujú. Segítsék és szolgálják mindezt. Áno, aby nás teda spájali a aby nás podporovali. Ne engedjék, hogy ezt kívülről szétverjék. Nedovolme to, aby to zvonka rozbili, Küzdünk a kereszténységért. lebo bojujeme za kresťanstvo. Küzdünk a teremtett világ értékéért. Teraz bojujeme za hodnoty sveta, stvoreného sveta. Küzdünk a békért, a békességért. Áno, bojujeme za mier. És a nemzetek közötti egységért. Áno, a za spojenectvo národov. Mindez törékeny. Mindez törékeny. Áno, to všetko je veľmi krehké. Törékeny, látjuk a napokban is. Áno, je to krehké, čo sme mohli vidieť aj v minulých dňoch. Tapasztaljuk, hogy egy pillanat alatt tör ki háború. Áno, môžeme teda pociťovali, alebo môžeme zistiť, alebo sme videli, že z jednej chvíle na druhú sa vypukne aj vojna. Pusztulnak emberek és értékek. Áno, zomierajú ľudia, áno, a zničia sa hodnoty. Csak azért, mert nincs összefogás. Len preto, lebo nie je teda spojenstvo. Kérem, figyeljék azt, amit üzenünk. Népek vezetői. Teda preto dávajme pozor, velitelia národov. Azt az egységet, ami most kialakult utóbbi években. Áno, to spojenstvo, čo sa vytvorilo v posledných rokoch. És ez valósuljon meg a keresztény emberek között is. Áno, nech sa to uskutoční aj medzi kresťanskými ľuďmi. Valósuljon meg Dunaszerdaiek Nech sa között to is. uskutoční aj medzi Dunajskostrečanmi. És szolgáljon mindezt a közösségi épület. Áno, a to slúži na to, nech slúži na to aj táto spoločenská Kedves miestnosť. plébános, atya, tisztelt polgármester úr! Vážený pán primátor, vážený pán vikár a pán dekán, Önök fogják össze ezt a közösséget. áno, spojite, prosím vás, toto spoločnosť, toto spoločenstvo. Önökön sok múlik. Áno, na vás veľa záleží. Nem kell még nyugdíjba menni. Ešte nemusíte do dôchodku. És erősíteni kell mindezt, amit a fiatalok fele üzent a polgármester úr is. Kedves plébános atya! Áno, teda všetko treba posilňovať to, čo odkázal mladým ľuďom pán starosta a takisto pán dekán. És leginkább, még egyszer hangsúlyozom, Áno, a najmä, ešte raz zdôrazňujem, kereszténységben testvérek vagyunk. áno, v kresťanstve sme bratia, Szlovákok és magyarok. Slováci aj Magyari. Templomban láthattuk azt a V képet, kostole sme mohli vidieť ten obraz, tú malbu. Szent István király fölajánlja a Szent Koronát. Áno, kde svätú korunu, teda svätý Štefán král, teda venuje. És ez minden nemzetre vonatkozott. Áno, a to sa vzťahuje na každý národ. Isten áldja önöket, Áno, nech vás Pán Boh požehná. amikor ide jönnek Stefáneumba, Áno, keď prídete sem do centra Stepaneu,
Ez a fölajánlás, ez segítsen önöket. Áno, teda to vás pomáha. Dicsértessek Jézus Áno, Krisztus. pochválen buď Ježiš Kristus.